Sziasztok! Ugye ígértem egy Driver San Francisco sorozatot, és most ez jön. Természetesen jött. Igen, ugye. Most töltődik fel azt a TF2 második része, de ez mindegy. Szóval akkor mindjárt betölt, örülök. Elmondom a történetet. A történet annyi, hogy van ez a Chaz Jericho, aki ez a kis pofa, aki csaj mellett van, és ugye ő van most itt a börtönben, és kiszakik, mert elviszik valami másik börtönbe, vagy nem tudom, és közben kiszakik, és így közben, de ez tiszta igazinak néz ki, szóval közben kiszakik, és elkezd üldözni minket, ugyanabba a kocsiba. Persze megsebesülünk és kómába esünk, és ezáltal egy más világ jön, tehát ugyanúgy folytatjuk Jericho levadászását, csak ki tudunk szállni a kocsiból, nem lövöldözve, mint a Parallel Lines-ban, hanem ilyen szellemként ki is be tudunk szállni. Aztán átugrom. Igen. Szóval ilyen szellemként ki is be tudunk szállni. Elnézést, nagyon szar vagyok ilyen vezetésben. Tehát meg amúgy sem valami fényes ennek a irányítása. Tehát lehet, hogy hallani fogjátok sokszor a billentyűzetet, de meg Stamp collecting. Jones, Cannon. I mean, when was the last time you went to a movie? Or took a girl to a movie? Seriously, Jones, I appreciate what you're trying to do. But not now, alright? Okay, partner, do your lonesome gun routine. But once that cell door slams behind Jericho, we are gonna live a little. You got it. But, I wouldn't bring a date back until you've done something with Seriously, like a war zone there, John. Oh, man, give me a break. Mások csak hova megy barátunk. Ugye nem vagyok profi ebben a játékban, nem talán ilyen plusz 10 pár órát játszottam eddig vele, szóval nem sokat. Volt egy saját ilyen saját profilom, és akkor abban eljutottam odáig, hogy sehova nem jutottam el abba, mert egyszerűen szóval egyszerűen mert ez rohadt hosszú a játék, tehát nincs olyan, hogy ez ilyen olyan sima. Na akkor ugye ez a csaj, aki most lebaszta innen, aki most éppen próbál ezzel a rakétabetűvel ölni. Na, és akkor így neki megy ennek, annak, és akkor Jericho belemegy Jericho bemegy a ülésre, és elkezdi vezetni, és minket fog üldözni. Uramisten! Ilyen mérgező anyagot csessze meg a szájában tartja. Azért nagyon jó, de amúgy a grafikai egész jó, attól függ, legalábbis az arcokat elég szépen megcsinálták. A város már egyáltalán nem annyira szép, de az se rossz végül is. Tehát azért nem csúnya. Persze, ez ilyen Ford GT-k mellett ilyen simán elmegyünk. És akkor itt látják, hogy nem a Jericho, nem a rendőrök vannak az ülésben, hanem Jericho. Fú, de gonosz. Na, akkor itt jövünk mi a képben, mert most azt hiszem elkövetni kell. És ez Jericho. Be fog fordulni, vagy nem, de...
Hát kb. Fékezés nélkül nem lehet kanyart venni, és most fékezés nélkül vettem kanyart. Nem, úgy nem volt szemkövetni, mert rohadt lassú, tehát nem egy ilyen. Most mondom, hát mi a gyorsabb egy Chevrolet, ami, vagy mi ez, Chevrolet Challenge, ami azért sportkocsi idézőjelben, vagy egy rendőr, teherautó, vagy bármi, hogy hívjuk. Persze, amikor itt mész előre. Ez a nehéz része. Nem mondtam, hogy könnyű követni, tehát így. Szóval az irányítás az nem a legjobb. Jaj, Istenem, hol jöttök? Na jó van, akkor most. Keep it together, Tanner. Emberek. De. Hova kell menni? Zsazsikó előbb még másokat, na mind. Amúgy eléggé hülyeség, mert itt azért nem jó, mondjuk ez meg volt 100 méter, de nem hinném. Szóval nem mindig ilyen jó ez a elosztás, de most azért ez most olyan fontos. Most fog jönni Jericho. Nem árulom át titkot, de azért elárulom. Na mindegy, nem akarok hülyeségeket mondani. Ott látjátok, jobb alsó sarokban volt. Aj, Istenem! Na. Nem tudom, hogyan nem nyílik ki a légzsák. Ennyi volt, akkor most jön a következő rész. Ahol mi, ügyes rendőrök. Uramistenem. Nagy karambol. Júj. És igen, itt a nagy baj. Mert itt esünk kómába. És akkor itt lesz a rossz rész. Take it easy, man. You don't look so good. Set him fire. Nem Gotta move now. Tanner, we lost him, man. Where'd you take him? I know where he went. All units in the vicinity of Fillmore, we need urgent ambulance escort. Critical RTA. Please respond. Hey, we're ignoring. Na, legutóbbi driver videóm hosszú lett, ezért nem akartam elengedni. Elengedni a túlra, nem tudom miért, mert szép visszhangzást megcsináltam. Szóval nem tudom miért, mert azért nem tudunk így, hogy milyen hosszú videót töltenek fel. Na, de mégis akkor most action kómában. Jones? Man, you look like crap. Expand minimap. Jaj, nem. This is giving me a killer headache. De basszus! Egyelőre még kicsi a pálya, de majd nagyobb lesz, ugye? És menjünk csak tovább. Elnézést a szar irányításért, mert a hangokért, de hát most... Milyen szép kanyar volt hozzám képest. Na mindegy. Itt lesz, befordulunk. Így gondoltam nagyon. Az amúgy igazából ugye, embereket nem lehet elgázolni, tehát így Coronel Lines-ban az volt, hogy így elugró, szóval szerint elrepültek. És fagyás, de nem van. Itt be kell kanyarodni. És ott lesz 200 méterre.
akkor szálkodik a mikrofonon, legalábbis a headsetem, valamiért most nem majd zúg. Persze, Jericho körül varjuk vannak. Na, ez is hülyeség. Menjünk tovább. Na, akkor most saját magunkat el kell kísérnünk a kórházba, azt hiszem. Minél kevesebbet karambolozni, mert mindjárt jön a pulzusunk. Vagy mi, nem tudom mi az. Most emlékszem, ez. St. Giles is the best bet. Which way? You cannot be serious. Yeah, I mean, no. St. Giles, yeah, you got it. Always the damn Jól comedian. esik rá, hogy Look, gyorsítás. pal, driving, I can do. Keep it up. It's just a couple more Tudom, blocks. teljesen leesik. You say so. You ain't ever driven like this before. This can't be real. Hey, listen to me, Ray. Jó, most ne I fussunk. know we've been pulling some crazy hours lately, but you've got to focus until we save this guy, okay? Ajaj, mindjárt megdöglünk. Ahogy sietni. Hey! Oh, lucky we're on our way to the hospital, huh? Na, már jobb. Mégis megcsináltuk, és se volt valami. Nice work, Ray. You were like a man possessed. Oh God, what's happening to me? Na jó van. Hiszem itt lesz az, hogy ki tudunk menni a kocsiból. Ja nem, vagy most nem tudom még így. Hiszem, ja most az. Anyád, szépen elmentem közötte. Szerintem ennyi volt az első videó, hogy így csak pofáztam meg mindenféle fasság, de hát majd lesz második. Akkor még meg nem megyek addig a... Nem mindegy. Sziasztok!